Namo Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Srimad Bhakti-vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Acharine Nirvishesha Shunyavadi Shadesha Darine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadana Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Reading from Srimad Bhagavatam, 8th Canto, Chapter 17, the Lord agrees to become Aditi's son. Srimad Bhagavatam 8. énekének 17. fejezetét olvassuk, melynek címe: a legfelsőbb úr beleegyezik, hogy Aditi fia legyen. So this will be verse number 1. Az első vers következik. Translation purport by His Divine Grace, A.C. Bhakti-vedanta Swami Prabhupada. Shri Shuka Uvacha. Shri Shuka Uvacha. Ityukta Saditi Rajan. Ityukta Saditi Rajan. Swabhratra Kashyapena Vai. Swabhratra Kashyapena Vai. Anvatishat Pratam Idam. Anvatishat Pratam Idam. Dvarasashaham Atandrita. Dvarasashaham Atandrita. Shri Shuka Uvacha. Shri Shuka Uvacha. Ityukta Saditi Rajan. Ityukta Saditi Rajan. Swabhratra Kashyapena Vai. Swabhratra Kashyapena Vai. Anvatishtat Vratam Idam. Anvatishat Pratam Idam. Dvarashaham Atandrita. Dvarasashaham Atandrita. Shri Shuka Uvacha. Shri Shuka Uvacha. Ityukta Sariti Rajan. Ityukta Saditi Rajan. Swabhratra Kashyapena Vai. Swabhratra Kashyapena Vai. Anvatishtat Vratam Idam. Anvatishat Pratam Idam. Dvarashaham Atandrita. Dvarasashaham Atandrita. Shri Shuka Uvacha. Shri Shuka Uvacha. Shri Shukadeva Goswami said. Shri Shukadeva Goswami said. Just do it. Sri Sukadeva Goswami mondta. Shukadeva Goswami mondta. Iti. Thus. Így. Ukta. Being advised. Tanácsot kapva. Sa. That lady. Az a hölgy. Aditi. Aditi. Rajan. O king. Ó király. Swabhartra. By her husband. Férje által. Kashyapena. Kashyapa Muni. By indeed. Valóban. Anu. Similarly. Hasonlóan. Atishtat. Executed. Végrehajtotta. Vratamidam. This Payovrata ritualistic ceremony. Ezt a pajovrata rituális szertartást. Dvarasha aham. For 12 days. 12 napig. Atandrita. Minden lustaság nélkül. Without any laziness. Yes. Okay. So I did, the last one was 60, so there's 2 verses before finishing this chapter. I'm just going to read them so they
we continue with this for today, which is like the continuation. No, I just read 61-62. Okay. And then we do today's translation and purport. Tehát akkor a 61, az előző fejezet 61-62. verse jön elő. Because, I did 60, the last one. So, Mert az utolsó, amit csináltam, az 60-as volt. just for the continuation. Hogy legyen egy ilyen folytonosság. So after Kashyapa Muni gave his instructions, Miután Kashyapa Muni átadta a tanács vagy utasításait, then he praises the process itself. utána elkezdi dicsőíteni magát a folyamatot. So he says in the last two verses, this is the best process for pleasing the transcendental Supreme Personality of Godhead, known as Adhokshaja. It is the best of all regulative principles, the best austerity, the best process of giving charity, and the best process of sacrifice. Tehát a 61-es vers. Ez a legjobb folyamat, amelyen keresztül örömet okozhatunk a transzcendentális Istenség legfelsőbb személyiségének, Adhokshajának. Ez a legnagyszerűbb szabályozó elv, a legjobb lemondás, valamint az adományozás és az áldozatok legkiválóbb folyamata. Therefore, my dear gentle lady, follow this ritualistic vow, strictly observing the regulative principles. By this process, the Supreme Person will very soon be pleased with you and will satisfy all your desires. 62-es vers. Ezért, nemes hölgy, kövesd ezt a rituális fogadalmat, és közben szigorúan tartsd be a vallásos elveket. E folyamattal nagyon hamar elégedetté teszed majd a legfelsőbb személyt, aki teljesíteni fogja minden vágyadat. So, today's translation, Shukadeva Goswami said, O king, after Aditi was thus advised by her husband Kashyapa Muni, she strictly followed his instructions without laziness, and in this way performed the Payovrata ritualistic ceremony. Shukadeva Goswami így szólt, ó király, ezt a tanácsot kapta Aditi a férjétől, Kashyapa Munitól, majd a lustaságot félretéve pontosan követte minden utasítását, és így elvégezte a Payovrata rituális szertartást. Purport by Srila Prabhupada. For advancement in anything, especially in spiritual life, one must strictly follow the bona fide instructions of the teacher. Ahhoz, hogy valamilyen területen, különösen a lelki életben fejlődhessünk, szigorúan be kell tartanunk a tanító hiteles útmutatásait. Aditi did this. Ezt tette Aditi is. She strictly followed the instructions of her husband and guru. Hűségesen követte férje és guruja utasításait. As confirmed in the Vedic injunctions, A védikus parancsolatok megerősítik, Yasya deve parabhaktir yatha deve tata guru. One should have complete faith in the guru who helps the disciple make progress in spiritual life. az embernek legyen teljes hite a guruban, aki segít a tanítványnak, hogy fejlődhessen a lelki életben. As soon as the disciple thinks independently, not caring for the instructions of the spiritual master, he is a failure. Amikor a tanítvány függetlenül gondolkodik, s figyelmen kívül hagyja a lelki tanítómester utasításait, elbukott. Yasya prasadan nagvati kutopi. Aditi very strictly followed the instructions of her husband and spiritual master, and thus she was successful. Aditi nagyon hűségesen eleget tett férje és lelki tanítómestere parancsainak, ezért sikeres volt. Sri Shuka Uvacha Ityukta Sariti Rajan Swabratra Kashyapena Vai Anvatishtat Vratam Midang Dvarasaham Atandrita. Shukadeva Goswami said, O king, after Aditi was thus advised by her husband Kashyapa Muni, she strictly followed his instructions without laziness, and in this way performed the Payovrata ritualistic ceremony. Shukadeva Goswami így szólt, ó király, ezt a tanácsot kapta Aditi a férjétől, Kashyapa Munitól, majd a lustaságot félretéve pontosan követte minden utasítását, és így elvégezte a Payovrata rituális szertartást.
So here we have practically every sentence we can have a whole class about. Very important purport. Ez egy olyan magyarázat, hogy igazából minden egyes mondatáról lehet egy külön leckét tartani. Well, let's go sentence by sentence. For advancement in anything, especially in spiritual life, one must strictly follow the bona fide instructions of the teacher. Akkor menjünk mondatról mondatra, tehát első mondat. Ahhoz, hogy valamilyen területen, különösen a lelki életben fejlődhessünk, szigorúan be kell tartanunk a tanító hiteles útmutatásait. So this is a universal truth. Ez egy ilyen általános alapelv, igazság. Practically for anything to do properly, we need to be instructed. Ahhoz, hogy bármit jól tudjunk elvégezni, szükségünk van utasításokra. And this begins when we are very small. És ez úgy kezdődik, amikor nagyon kicsik vagyunk. When consider, I mean, probably some of you have children, so you know by experience, a small child, well, especially babies, they don't know anything and they're completely helpless. Hogy bizonyára néhányatoknak van kisgyermeken, különösen, hogy egészen pici a gyermek, akkor teljesen magatehetetlen. If they don't have somebody to take care of them, they'll just die. Hogyha nincs, aki vigyázzon rájuk, akkor igazából meghalnak. And even if they get food, if they're not being instructed in some way, they will be like an animal. Hogyha kapnak is enni, hogyha nem kapnak megfelelő utasítást, olyanok lesznek, mint az állatok. There have been several cases in the history, at least those we know of, where children have had that kind of fate. A történelem során láthattunk, hogy voltak olyan gyermekek, akik pontosan erre a sorsra jutottak. There was some time ago some article where they showed different cases in the history of humanity. Volt egy ilyen cikk, ami az különböző ilyen eseteket taglalt a történelem során. In different parts of the world. A világ különböző részein. Children that were abandoned and had grown up amongst different types of animals. Olyan gyermekekről, akiket elhagytak, és különböző állatok között nőttek fel. One girl in Brazil grew up amongst, I think, monkeys. Volt Brazíliában egy kislány, aki majmok között nőtt fel. One boy in Africa grew up amongst chicken. Chicken. Volt egy fiú Afrikában, aki csirkék között nőtt fel. And he learned how to behave like a chicken. És megtanult, hogy viselkedjen úgy, mint egy csirke. Yes, it sounds funny. Ez viccesen hangzik. But if you are in that situation, I don't think it's very pleasing. De hogyha ebben a helyzetben lennénk, nem lenne túlzottan jó. You know, he was behaving and moving like a chicken. Úgy mozgott, mint egy csirke. And there were somebody also in I think in German history, there was some Kaspar Hauser, is a very famous personality who was left in the woods and he grew up amongst animals. In Germany? Yeah, Kaspar Hauser. I mean, we know about him. Volt egy híres személy Németországban, lehet, hogy nem ismert, aki ugyanígy ilyen körülmények között nőtt fel. So and then they were found later when they were teenagers, something like that. És általában valamikor tínédzserkorukban megtalálják őket. And of course, they didn't know how to speak, first of all. Természetesen először is nem tudtak beszélni. But they had adopted the type of communication like the animals do. És igazából úgy kommunikáltak, mint az állatok. And they were surviving somehow or other. És így módon túléltek. And then when they had to learn to become a human being, és amikor meg kellett tanulniuk, hogy emberként viselkedjenek. So then, yes, they learned it, but it was quite, of course, not so easy. Aztán megtanulták, de persze ez nem volt nekik könnyű. So we learned this, we can say practically automatically when we're very small. Úgyhogy mondhatjuk azt, hogy ezt automatikusan tanuljuk meg, amikor kicsik vagyunk. Just consider language. Például, ha nyelvre gondolunk. I mean, for me, to hear you speak or anybody of you, I cannot understand one single syllable. Például, hogyha én a magyar hallom, akkor abból egy szótagot sem értek. If it's another
not, let's say, Northern European language, even though I may not speak it, I don't know it, I haven't studied it. Like, let's say, Dutch or Danish or something. There are some words that's similar. I can make out more or less what they mean. Hogyha valamilyen skandináv nyelvet hallok, vagy egyéb germán nyelvet, akkor abból ki tudok venni néhány szót. But Eastern type, whether it's Hungarian or Czech or Polish or whatever, Bulgarian is completely different also. But any of this there's no similarity to any of the words we have. De hogyha olyan kelet-európai nyelvet hallok, mint például a cseh, a magyar, vagy például a bolgár, ami megint teljesen más, akkor az így nehéz ki. Now, you learned it naturally and it's no problem, right? De hogy ti természetes módon ezt megtanultátok, és nincs vele. Many people say German is a very difficult language. Sokan mondják azt, hogy a német az egy nehéz nyelv. I don't understand it. Why? What's the difficulty? Én nem értem, hogy miért lenne nehéz. They say grammar is very difficult. Azt mondják, hogy egy nyelvtanja nagyon nehéz. I think it's very easy. Szerintem nagyon könnyű. Because I learned it when I was, as soon as you start to learn 1.5 years old, right? Ugye, mert én ezt természetes módon, ahogy nőttem fel, megtanultam. Anyway, so this is just a very common, and everybody knows it, example, how we learn, like Prabhupada, anything, not just spiritual things. Ez egy gyakorlati példája annak, hogy kisgyerekként hogy tudunk megtanulni bármit is, és nem csak lelki dolgokat. And then you get general education. Again, you learn from a teacher so many things. És aztán következik a hivatalos oktatás, ahol megint csak tanároktól tanulsz. And later on you may specialize, you go to some high school or university and take a specific subject and you get again a teacher. És aztán pedig már valami specifikusabb irányba elmész és tovább tanulsz, valamilyen egyetemre például. Or you may have, yes, of course, several teachers. Ahol megint csak számos tanárod lesz. And here then Prabhupada says, in order to have success, you must strictly follow. És azt mondja Prabhupád, hogy annak érdekében, hogy fejlődhessünk, szigorúan be kell tartanunk a tanító hiteles útmutatásait. But what do you follow? De mit követünk? Bona fide instructions. Hiteles utasításokat. If you get a fake teacher, then you're in trouble. Hogyha nem hiteles a tanárod, akkor igazán bajba vagy. Let's say somebody wants to study medicine. Ha valaki mondjuk az orvostudomány területén akar tanulni. And you get what is called a quack. És hogy ilyen szélhámos tanárod van. A self-styled, so-called teacher. Egy ilyen magától tanult, gondolom, tanár, aki azt állítja magáról tanár. So he pretends to be able to transmit medical knowledge. Úgy pózol, mintha képes lenne tudást átadni ezen a területen. But he hasn't studied from a bona fide teacher either. De ő sem hiteles tanítóktól tanult. He has passed no exam. Nem ment át semmilyen vizsgán. So from the authority point of view, like the state, he's not accepted. Úgyhogy például az autoritás szempontjából, ez esetben az állam szempontjából nincs elfogadva. His teaching and his practicing has to be like clandestine, hidden. Hogy ezért ilyen rejtett módon kell átadni a tanításait. If he opens a consultation, how you say, a place where he practices, somebody will come in and stop him, and then he may be taken to court. Hogyha elkezdene gyakorlatban praktizálni, előbb-utóbb valaki elkapna és bíróság elé állítaná. So, if one seeks for somebody to be instructed, one should find out a bona fide teacher. Hogyha valaki tudásban szeretne részesülni, akkor egy hiteles tanítóhoz kell fordulni. If you really want to study medicine, you don't go to a quack. Hogyha valóban szeretnél orvostudományt tanulni, akkor nem egy ilyen szélhámoshoz mész. And generally the best way is you go to a recognized university. És a legjobb, hogyha egy államilag elismert egyetemre mész. Because there, the teachers that are teaching there, they have been tested and, certified, and you can be sure that they are okay, bona fide. És azok a tanárok, akik ott vannak, ők hitelesek, keresztül mentek vizsgákon, és államilag hitelesített a végzettségük.
So then if somebody gets a teacher like this who is certified, bona fide, and he follows the teaching strictly and studies everything, then he becomes also a teacher. És hogyha valaki egy ilyen személyt követ, aki hitelesített, és követi az utasításait, akkor ő maga is egy ilyen személyé tud válni. Teachers don't grow on trees like apples. A tanárok nem a fákon nőnek, mint az almák. Neither don't drop from the sky. És nem az égből hullanak le. They have been students. Ők is diákok voltak egyszer. And when they have studied sufficiently, És amikor eleget tanultak, then they can take a certain exam, and then they are certified. Now he can also teach. és aztán átmennek egy vizsgán, és megkapják azt a képesítést, hogy most már ők is taníthatnak. So in spiritual life, that is called Guru Parampara. A lelki életben ezt úgy hívják, hogy Guru Parampara. Yeah, there has to be a line of certified teachers. Szükség van arra, hogy legyen egy ilyen vonal, ami hiteles gurukból áll. And one of the characteristics is that whatever they teach, they don't teach different. One teaches one thing and another teaches another thing. És az egyik jellemzője, hogy nem az van, hogy valaki tanít egy dolgot, valaki pedig más dolgot, hanem mindannyian ugyanazt mondják. For everything there's a bona fide way to do it. Van egy hiteles módja, hogy hogyan kell csinálni a dolgokat. If you become a surgeon and to whatever you have to do, or let's go very practical, a dental surgeon. Hogyha egy fogászati sebész leszel például, there's a way to do it. Akkor annak van egy módja, hogy hogyan kell végezni a dolgokat. And of course then the result shows whether that person was qualified or not. És az eredményből látszani fog, hogy a személy az mennyire volt hiteles. Yes. They may even theoretically know the process. Lehet, hogy elméleti síkon tudják, hogy mi a folyamat. But they may not be very careful in the application. De lehet, hogy nem tudják megfelelő módon alkalmazni. I think maybe all of us had some experience in this regard. De valószínűleg a legtöbbünknek volt ilyen jellegű tapasztalata. And you may have big trouble because of that. És az is lehet, hogy valamilyen komoly problémát adódhat emiatt. Again, there was some example in Germany not long ago. Nemrég volt egy eset Németországban. Of some lady who had dental surgery and several implants. És volt egy hölgy, akinek volt ilyen fogbeültetése Németországban. And they were done incorrectly. És ezt rosszul végezték el. So that means big trouble later. Ez azt jelenti, hogy nagy probléma lesz később. And she went to court. És a bíróság elé állt. But anyway, so if you don't do it this way, you do it this way, then the result will be very different and big problems can come. Hogyha nem így csinálod, hanem úgy, akkor nagyon el fog térni az eredmény, és nagy gondok tudnak ebből adódni. So spiritual life is also therefore like a science. There's a way to do it. A lelki élet is egy tudomány, és van egy módja, hogy hogyan kell csinálni. And yes, there's always a little margin of, let's say, creativity. Van egy pici margója annak, ami teret ad a kreativitásnak. But it's very small. De ez nagyon kicsi. I mean, just think of offering an arctic. It's a simple thing, right? Hogyha például az áratira gondolunk, egy átfelelősre. We have learned the process. Megtanultuk, hogyan kell csinálni. It's 7 circles, right? 7-szer kell köröznünk. Like this. Így. Around whatever you worship. Annak, akinek felajánlod. If it's a small deity, the circles can be small. Hogyha picike a múltja, akkor ilyen picike köröket. If it's, Panchatattva in Mayapur, well, you can try to go all around. Well, yes. Anyway, you get the idea. És hogyha mondjuk a Panchatattva murtikról van szó, a Mayapurban, akkor meg ilyen nagyobb köröket, de azt hiszem, hogy értíteni. And when there's the ghee lamp, it's not just 7 circles. You do something extra also. Hogyha a ghee-lámpa esetében nem csak 7-szer körző, hanem van egy kis extra is benne. Now, if somebody may think, why do I have to do 7 circles like this? De hogyha valakiben felmerül, hogy miért kell nekem 7-szer így köröznöm? I think 7 is a mystical number, but I think 9 is more. It's really special. Való igaz, hogy a 7 is egy misztikus szám, de azt hiszem, hogy a 9-es az. You all know the number 9.
it's special. It's De special. ez egy igazán különleges szám, a 9-es. Maybe more special than 7. Lehet, hogy még a 7-nél is különlegesebb. And this way, why this way? Why don't we do 3 this way, 3 that way, and another 3 this way? És miért nem csináljuk úgy, hogy 3 jobbra, 3 balra, és aztán 3 megint jobbra? Why not? Miért nem? So, and then if you think, why not? És itt elgondolkozom, hogy tényleg miért nem? Is there any problem for the person who receives the worship, whether the circle goes this way or that way? Hogy a személy, akinek felajánljuk, neki lesz ezzel bármi problémája, most ilyen irányba körzött? No. We may think, why? No, there's no problem. So why not do it? Mert hogy azt gondoljuk, hogy valószínűleg nem, miért ne csináljuk így. So this is how speculation leads to deviation. Így tud a spekuláció az elhajlásra vezetni. It's exactly like, it's funny, but still this happens, and it happened, and it will happen. Ez így vicces, de így történik, és megtörtént, és valószínűleg, hogy jövőben is meg fog történni. This is just how the material world is. Egyszerűen így működik az anyagi világ. Therefore Krishna says, in time, Nasha, it became destroyed. Ezért mondja azt, hogy This science, it's Bhagavad Gita. Hogy ezért mondja azt Krishna, hogy idővel a tudomány az elveszett. 4th chapter, right in A the 4. beginning. fejezetben. That's right here. We have even the mark is here. So somebody knew I would need this verse. It's talking about the parampara. Itt a paramparáról beszél. So kale neha mahata yoga nashta parantapa. In time, kale neha yoga nashta. This science appears to be lost. Hogy idővel úgy tűnik, hogy ez a tudomány elveszett. Because somebody begins to not do this, but maybe do something else. Mert lehet, hogy valaki idővel nem megfelelő módon csinálja a dolgokat, hanem And it máshogy. may begin in a very small way that nobody really notices. It's not a big deal. Lehet, hogy csak valami apró dologgal kezdődik, ezzel észre sem veszi senki. And then after some time, you add a little more. Aztán időben megint hozzáadsz valamit. And after some time, a little more. Aztán megint valamit hozzáadsz. You know the snowball Ez effect, mint right? egy ilyen hógolyó. Yes. If you could do this. You can provoke what is called a lavina. How you call this? Igen, hogy Avalanche. tudsz okozni ezzel egy lavinát. Yeah. If somebody would be on the top of Mount Everest, Hogyha valaki a Mount Everest tetején lenne, which is something like almost 9 kilometers, ami körülbelül 9 kilométer, and you make a small snowball, és mondjuk csinál egy ilyen picike and then hógolyót, we imagine, there's a slope all straight, 9 kilometers down, és lenne egy 9 kilométer hosszú ilyen lejtő, and you just start the ball rolling. és útjára indítod ezt a golyót, So every time it turns, a little bit more snow is added. és ahogy fordul, minden alkalommal egyre több hó tapad rá. That's the nature of it. Így működik ez. So now you can calculate, somebody who's good in mathematics, they could calculate every so many centimeters, 1 or 2 millimeters of snow is added, so in 9 kilometers it will be a huge lavina. És valaki kiszámolhatná, hogy ha csak minden egyes fordulatnál 1 milliméter tapad rá, akkor mekkora lesz, mire leér a 9 kilométer hosszú lejtő. So if there's a small deviation starting somewhere, it's like a disease. It starts with a microbe or a germ, a virus. Ezek az elhajlások nagyon picivel, általában valamilyen vírussal kezdődnek. They're so small. Hogy mint ahogy a betegség kezdődik egy pici mikrobával vagy vírussal, ugyanúgy ez is Yeah, it's a kezdődik. micro. It's Ugyanúgy, so ahogy small you can't see it. Egy betegség egy mikrobával kezdődik, ez is úgy kezdődik. But it's very powerful. De ez nagyon erős, erőteljes. If you get a deadly virus like this, Hogyha ennek kapsz egy ilyen halálos vírust, and it enters the system, és belép a szervezetbe, and you don't do anything about it, és semmit nem teszel ellene, then it has certain characteristics to multiply and grow. akkor ez különböző módokon elkezd sokszorozódni és növekedni. When they call, they talk about the virus for the computer systems also. És ugyanígy a számítógépes esetében is, hogy beszélnek vírusokról. The terminology is exactly like disease. A
terminológia az teljesen úgy beszél erről, mint egy betegségről. Your system becomes infected. A rendszer megfertőződik, And then the virus goes to certain places and multiplies. és a vírus különböző helyekre eljut, elkezd sokszorozódni. And then there will be certain results after a certain type of multiplication. És ezeknek különféle eredményei lesznek. Then your hard disk may stop spinning, or this crashes, or this doesn't work. És akkor lehet, hogy ez nem fog működni, az összeomlik. Like a virus in the system. You get a virus which is literally deadly, then first of all there will be symptoms of disease, and finally the body collapses. Ugyanígy, hogyha a vírus kerül a szervezetbe, akkor megnyilvánulnak a különböző szimptomák, és végül összeomlik a szervezet. So when Krishna says this, kaleneha yoga nashta, in time the science is destroyed. Úgyhogy amikor Krishna azt mondja, hogy idővel a tudomány megsemmisül, That's not immediate. ez nem azonnal történik. It's not that you get the virus and then immediately you die. Ez nem úgy történik, hogy megkapod a vírus, és azonnal meghalsz. And depending on the type of virus, it may take a certain good period of time. És attól függően, hogy milyen vírus, lehet, hogy ez egész hosszú idő lesz. Yeah, there have been reports people carrying something for 10 or 20 years. Olvastam olyanokról, hogy emberek 10-20 évig hordoznak magukban ilyeneket. It's unusual, but there are like this. And then if the conditions are right, then suddenly the thing starts to become active. És aztán, hogyha a körülmények megfelelővé válnak, akkor hirtelen aktivizálódik ez a vírus a szervezetükben. So if there's, in the yoga science, some virus has entered, Hogyha valamilyen vírus belépett ebbe a joga tudományba, then depending on how it is, maybe in the beginning nobody really notices because not much change is appreciated. aztán lehet, hogy nem is vennék észre azonnal, mert nincs látványos változás. But then you let it go on and on and on, and then also another phenomena over time, the change you cannot really perceive. És aztán idővel you cannot still perceive it. Yes, if something changes very slowly, Ha valami nagyon gyorsan változik, you can't really perceive the change. akkor nem érzékeled a változást. Again, children are a good example. Ugyanígy a gyerekek is nagyon jó példák erre. If you are the parent, you don't really see how the child grows. Nem igazán veszed észre, hogy hogyan nő fel a gyermek. Because it's every day you see, practically not, and for the mother practically all the time. És például minden nap látod őt, például az anya folyamatosan. But somebody who has seen the child at one point and comes back, if it's a small child, after 6 months or a year, you see a change. De hogyha valaki látja a gyermeket egy időpontban, majd újra fél év vagy egy év múlva, akkor látja a változást. I just had the experience. My daughter gave birth in July, and I saw the child first time, I think, in September. Ugyanez velem is megtörtént, a lányomnak júliusban született gyermeke, és először szeptemberben láttam. Then I went to South America. I came back now in the beginning of January. Aztán elmentem South America, Yeah. elmentem Dél-Amerikába, és utána januárban tértem vissza. And then I saw that baby after 2.5 months again. So, I was shocked how different it was. És aztán pár hónappal később, 2,5 hónappal később megláttam, és így ledöbbentem, hogy... But if you are the parent, because I also had babies, so you don't see that, how the change takes place. Én is megéltem ezt, mert van gyermekem, hogy láttam, hogy a szülő az nem látja ezt a változást. This is just how it is. So in spiritual life, if something is introduced and it's very subtle and very small, one has to be very careful and attentive to catch it. Hogyha valami ilyen nagyon finom dolog történik a lelki életben, valamilyen elhajlás, akkor nagyon figyelmesnek kell lenni, hogy ezt időben elkapjuk. So, therefore, yes, one must strictly follow the bona fide instructions. Ezért valakinek nagyon szigorúan kell tartania magát a hiteles folyamathoz. Otherwise, well, there will be maybe disaster. Mert a vége az esetleg katasztrófával végződik. Prabhupada gives this example of the shaving. Prabhupada a borotválkozásnak a példáját hozza. And there are certain parts in his books where he says that it is compared to this shaver, this practice of spiritual life.
És vannak a könyvben példák arra, ahol ezt hozzák fel, hogy a borotválkozáshoz hasonlítják. If you do it right, you get a clean shave. Hogyha megfelelő módon csinálod, akkor tiszta bőr lesz az eredménye. And if there's a small deviation in how you hold it, there will be blood. De hogyha csak egy picit is nem jó szögben tartod, akkor vér lesz az eredménye. Now this is not the modern shaver. Huh? Ez most nem egy modern borotváról beszélünk. This is made of plastic in such a way that you can't really cut yourself. Ami nem úgy van műanyagban körbevéve, vagy kialakítva, hogy igazából nem is tudod magad megvágni. Because the original one is very dangerous. Mert az eredeti az nagyon veszélyes. They sometimes use it to kill people, to cut throats. Ezt lehetett arra is használni, hogy embereknek a torkák elvágják. Everybody knows what I'm talking about. The one that you open like this. Miről beszélek, amit ki lehet nyitni. And what is it called? The edge. It's so sharp. You can practically split a hair with it. És annyira éles az éle, hogy gyakorlatilag egy hajat ketté tudsz vágni. Well, that's a good shaver. Akkor ez egy jó borotváról beszélünk. But you have to hold it at a certain angle. De egy megfelelő szögben kell tartanod. You have some idea what I'm talking about? You have shaved your legs with it, maybe? Esetleg ti is használtátok ezt a lábatokon. In the beginning, I'm talking like almost 50 years ago, we used to shave our heads with this. Kezdetekben... We didn't have electric shavers, huh? Nem, így vágtuk a hajókat, nem volt még ilyen elektromos borotva. So there was one person who really knew how to do it. Volt egy olyan személy, aki tudta, hogy ezt hogy kell megfelelő módon csinálni. And you be careful to go to him. És legjobb volt ő hozzám menni. And you can't do it yourself. És nem tudod saját magadnak megcsinálni. And if he's not available, you wait. Don't go to the other one. De és hogyha nem ér rá, akkor vársz. Nem mész máshoz oda. Otherwise, for a few, days or a week, you'll have cuts all over your head. Különben napokig vagy hetekig tele leszel ilyen vágásokkal. It's a fact. És ez tény. Yes. We have pictures of this. Vannak képek erről. Because just a little bit of inattentiveness, immediately you have a cut. Már csak egy egészen pici figyelmetlenség, és már meg is vágod magad. Yeah, shaving was not easy in those days. Borotválás nem volt egy könnyű dolog azokban az időkben. Therefore, we understand that maybe why sages always have a long beard. Most már talán értjük, hogy miért van a bölcségnek ilyen hosszú szakmánya. If you have to shave every day with a thing like this, it's a big tapasya. Hogyha minden nap egy ilyen eszközzel kéne borotválkoznod, az egy hatalmas tapasya. But the example is very clear. Prabhupada gives this. If you do it right, and it has to be really right, then everything goes smooth and because it's so sharp, you get a very clean shave. Better than what you can do today. De a példa, amit Prabhupád hoz, az nagyon tiszta és érthető, hogy ha ennek ellenére megfelelő módon csinálod, akkor egy nagyon tiszta, sima bőr lesz az eredménye, nagyon jó lesz az eredmény. But a slight mistake in the angle, you cut, or movement. De hogyha vagy a szögben, vagy a mozdulatban van valami hiba, akkor azonnal vágás lesz az eredménye. So, spiritual science is much more subtle than any material science. A lelki tudomány sokkal finomabb, mint bármilyen anyagi tudomány. So if we do follow the instructions properly, the result will be there. Hogyha megfelelő módon követjük az utasításokat, akkor ott lesz az eredmény. And if we don't, then we will not really get the result. És hogyha pedig nem követjük megfelelően, akkor nem igazán kapjuk meg azt. And then of course it will depend on how far the deviation is, what kind of deviation, that you get a different result or part of the result. That's very relative. Aztán ez egy eléggé relatív dolog attól függően, hogy milyen az elhajlás, milyen fajta, milyen mértékű, hogy milyen lesz az eredmény. Just like chanting, we have 10 offenses. Van ugye 10 utasítás arra vonatkozóan, hogyan csapázunk. And if you don't avoid them, then depending what kind of offense is committed and how many times, there will be a certain reaction. És attól függően, hogy melyik sértést követed és hányszor, annak függvényében lesz egy visszahatás. So then there is recommendations of character building to
chant with more or less effectiveness, like humility. Aztán ugyanígy vannak tanácsok arra vonatkozóan, hogy például nagyobb alázattal csapászunk, tehát hogy a jelműket hogyan formáljuk, hogy jobb legyen az eredmény. The Trinadapi Sunichina verse gives us, two qualities that are like very important. És a Trinadapi Sunichina versben 2 ilyen tulajdonság nyilvánul meg. And Chaitanya Mahaprabhu says, if you do this like this, then Kirtaniya Sadahari, then you can chant continuously without any problem. És azt mondja Chaitanya Mahaprabhu, hogyha ezt követed, annak az eredménye lesz a Kirtaniya Sadahari. Which also means if we don't, or to the degree that we don't, then we cannot chant Sada all the time. És hogyha annak függvényében, hogy ezt nem követjük, akkor nem fogunk tudni Sadát folyamatosan énekelni. The mind becomes restless. It's not satisfied just hearing the holy name all the time. There's something else. És az elme nyugtalanná válik, nem fog kielégülni önmagában az énekléstől, és elkezd keresni, hogy van ezen kívül valami más. And etc. So many instructions that help us if we want to make progress to become successful, as it is said here. És ugyanígy nagyon sok egyéb utasítás van arra vonatkozóan, hogy sikeresek tudjunk lenni a fejlődésben. So, this was the first sentence of the purport. Szóval ez volt a magyarázat első mondata. As I said, we can give a class on each sentence. Ahogy mondtam, ennek a magyarázatnak minden mondatából tudunk illetve. I think if you want, tomorrow, this will be the last one tomorrow, when I will be leaving. We can continue, and we have to continue with the same verse, because we didn't finish. We only did one sentence of the purport. Hogyha gondoljátok, holnap az utolsó leckében, akkor szívesen folytatom ezt tovább, mert nem tudtuk befejezni. Yes, so I have to stop, but there will be some minutes if there's some important question. Van még 1-2 perc, van esetleg valamilyen fontos kérdés. Yes. Shivam Swami Maharaj said that every yagya can only be successful if there's prasadam distribution involved. Everything what? Every yagya can only be successful if there's prasadam involved. I'm sure. Without prasadam, without mercy, how can you have success? Hogy ezzel egyetértek, hogy prasadam nélkül hogyan lenne bármilyen siker. Actually... Maybe I should like to... Okay. És hogy az sem mindegy, hogy kinek osztjuk el, és hogy nem először szegényeknek, betegeknek, időseknek, nem baktáknak, és utána baktáknak osztunk. Tehát, hogy mindenkinek egyformán. Így van, hogy az sem mindegy, azt mondom, hogy kinek osztjuk. Először kell szegényeknek, betegeknek, vagy a sorrend is fontos. Okay, and Maharaj said that there's some rules regarding who should eat first, who should honor prasadam first to the poor people, and then the rest. So there's some etiquette for prasadam distribution. For this yaga to be successful. Én 20 éve vagyok az iszkomban, és azt látom, hogy a prasadam még sincs olyan nagy hangsúly fektetve. So I've been in ISKCON for 20 years, and what I see is that there's not enough emphasis on prasadam distribution. Well, then emphasize it. És hogy ez lehet egy eltérés, és ad egy magyarázatot arra, hogy nincs ez a nagy forradalom, ami Srila idejében volt, mert akkor, ahogy én így látom, vagy ahogy így olvastam, akkor ellen ugyanolyan hangsúlyot fektetve, mint a könyvosztásra. Tehát ingyen volt a praszádomosztás, a templomokban, és így tovább. So in Prabhupada's days, prasadam distribution was as important as book distribution, and the reason why ISKCON is not growing as fast as expected, could this be the lack of emphasis on prasadam distribution? Could be, but I mean, it's definitely very important. Huh? Mindenképpen nagyon fontos dolog. And I have mentioned, I think here I remember well, the 2 times Prabhupada emphasized it when I was there.
És említettem azt, hogy volt 2 olyan alkalom, ahol Prabhupád erről ezt kihangsúlyozta, úgyhogy én is ott voltam. One was in 72 and one in 74, one time in Amsterdam and once in Germany. I mentioned it here? Yes. Okay. Hogy említette azt ma a Rács, hogy egyszer 72-ben és egyszer 74-ben Amsterdamban és Németországban mit mondott Prabhupád ezzel kapcsolatban. So he said that, these people, they're not qualified, they're not able to understand philosophy. És mondta, hogy ezek az emberek itt nincsenek azon a szinten, hogy be tudják fogadni ezt a tudást. So give them lots of prasadam, and then maybe in the future there will be. Úgyhogy adjatok neki sok prasadamot, és akkor talán a jövőben majd azok lesznek. Now I also mentioned, because I've observed. És azt is megemlítettem, hogy meg felfigyeltem arra. We say prasadam distribution. Azt mondjuk, hogy prasadamosztás. So we have to make sure it is prasadam. De hogy mindenképpen prasadam legyen. Not vegetarian food distribution. Nem pedig vegetáriánus ételosztás. And like even restaurants, we have vegetarian or Govinda restaurants in many places all over the world. És ugyanígy vannak vegetáriánus éttermek, Govinda éttermek szerte a világon. Now I'm not sure in how many of those restaurants really second initiated devotees cook and offer. És nem tudom biztosan, hogy ezekben az éttermekben hány brámana főz és ajánl fel. I know for sure some where it's not the case. És tudomásom van olyan helyekről, ahol nem ez történik. So I don't know about here. I have no idea. Nem tudom, hogy itt hogy megy. But I suppose that it's not one of those cases, right? De feltételezem azt, hogy ez nem egyike ezeknek az eseteknek. Because let's start right there. The cooks have to be bona fide. The offering has to be bona fide. Then you have prasadam. Otherwise you don't have prasadam. You have vegetarian food. That's all. Így kell elkezdeni. Tehát, hogy először is legyenek brámanák, akik megfelelő módon főznek, felajánlanak, akkor abból valóban prasadam lesz, és azt lehet osztani. So basically, to make a very strong statement, vegetarian food distribution is useless. Hogy tegyek egy ilyen erőteljes kijelentést, a vegetáriánus ételosztás az haszontalan. How can you say something like Hogyan mondhatok ilyet? At least they don't eat meat anymore. Legalább nem esznek húst. But I also said, yes, the monkeys also don't eat meat. De azt mondtam ugye, hogy a majmok sem esznek húst. And they are the first class number one rascals in the universe. És ők a legnagyobb vajkeverői az univerzumnak. So anyway, Prabhupada directly said, pigeons are also vegetarians. És azt is mondta, hogy a galambok is vegetáriánusok. Well, after the monkeys, the pigeons are the next rascals. És ők mellettük, hogy után ők a következő ilyen. Why? I mean, I'm just going to say it, because Prabhupada in both cases said they're very expert in having sex. Azért, mert mind a ketten nagyon nagy szakértői a nemi életnek. So, anyway. Úgyhogy So, but, if it's prasadam, it's a very, very powerful substance. hogyha valóban prasadamról van szó, akkor ez egy nagyon, nagyon erőteljes, nagyon dolog. I also mentioned, I think, here, how many of us have become devotees by prasadam. És ugyanitt megemlítettem, hogy hányan lettünk mi bakták a prasadam miatt. At least in the early days, I know many of us, we wouldn't be here if it was not for prasadam. Biztosan tudom mondani, főként a korai időkben, hogy prasadam nélkül biztosan nem lettünk volna itt. But everything has to go together. Only, of course, nothing only doesn't. Therefore, we have a whole process. It's a whole package. There's prasadam, there's the deities, there's the holy name, there's books, so many things. De erre úgy kell tekintenünk, mint egy egész csomagra, hogy nagyon sok aspektusa van a könyvosztás, a prasadamosztás, a murti imádat. And of course, Srila Prabhupada wanted all of it to go on, not just one thing. És Prabhupád azt szerette volna, hogy ez mindegyikük folytatódjon tovább, ne csak egy dolog. But yes, in the very beginning also, we know how important for him was prasadam distribution. De azt is értettük az elején, hogy mennyire fontos számára a prasadamosztás. After each class in the early days, he just got an apple and cut it up and distributed it. A legelső napokban volt, hogy csak egyszerűen felvágott egy almát, és azt kiosztotta. And there's one little story Hari Sauri tells when he was in Bhaktivedanta Manor.
Hari Sauri, Prabhupada's servant. Prabhupád szolgálja Hari Sauri Prabhu. Yeah. Sauri Prabhu. Shauri, actually. Sauri Prabhu. Prabhupád szolgálja, mondtam. That there was some visitor and this and that, and then when they left, Prabhupada asked, did they get prasadam? És amikor a látogatók elmentek, Prabhupád megkérdezte, hogy kaptak And prasadamot. for some reason, Hari Sauri couldn't find something, so they didn't get. És valamilyen okból kifolyólag Hari Sauri nem talált semmit, amit odaadott volna. And when he told Prabhupada that, sorry, I couldn't find anything, És amikor azt mondta Prabhupádnak, ne arra, hogy semmit nem Prabhupada said, találtam, he was very disappointed. akkor Prabhupád azt mondta, hogy és nagyon csalódott volt. Because yes, you may go and see the temple and you may they are very nice, but if you don't take a book and you don't get prasadam, even that is basically not very useful. Mert hogyha el is jössz a templomba körbe és nézel, látod is a murtikat, de ha nem kapsz könyvet, nem kapsz prasadamot, akkor nem lesz túlzottan nagy ereje. There's some impression, okay, that people may appreciate the visit, but unless they get something substantial, it's just very temporary. Lehet, hogy lesz egy pozitív lenyomat bennük az alapján, amit láttuk, de ha nem kapnak valami konkrét dolgot, akkor nem lesz. Because if people take prasadam, it's actually a kind of, you can say, practice of devotional service. Mert hogyha megkapják a prasadamot, az gyakorlatilag az odaadó szolgálatnak a végzése. They get engaged just by using their tongue to Le taste. lesznek foglalva az alapján, hogy a nyelvüket használják. Otherwise, yes, just showing something and seeing something is not very, effective. Hogyha csak így megmutatunk nekik valamit, és látnak valamit, az nem túlzottan hatásos. I have to rush, but I will just tell very briefly that story I heard in a class, not in a class, conversation in Bombay. Some film producers suggested for Prabhupada making some film about Krishna. Van még egy történet, amit gyorsan akartam mondani, hogy Bombayban ilyen filmproducerek javasolták Prabhupádnak, hogy készítsen egy ilyen filmet. And with the idea that people will come and see, get some impression seeing Krishna on the screen. És az volt a célja, hogy legyen valami benyomásuk a film alapján, hogy lássák Krishnát. And Prabhupada wasn't impressed at all. He said, no, why? What's the use? És Prabhupád mondta, hogy ennek mi értelme van? They will think it's mythology, if there's Krishna lifting the hill or something. They wanted to make about Krishna's pastimes. They wanted to make a film about Krishna's pastimes. Krishna ketteléséről akarták csinálni, és mondta Prabhupád, de ez nem igazából mitológiának fogják gondolni. Yes. Just seeing, there's no, they have to practice. Unless you practice, just seeing is not sufficient. Látni nem elég, gyakorolni kell, gyakorlás nélkül a látásnak nincs nagyon eredménye. So anyway, I have to stop here. So Most meg kell, hogy álljunk. if it's okay, then we can continue tomorrow. Hogyha ez nektek megfelel, akkor folytathatjuk ugyanígy holnap. Thank you. Srila Prabhupada ki jai. Sisi Gaunitai Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Hare Krishna.